No, amiért most ezt a kis videót csinálom, annak nagyon egyszerű az oka. Itt vagyunk a wellness részen. Gyönyörű ez az egész hely. Most a kamera, mivel rám fókuszál, így nem nagyon tudjuk megmutatni. Végtelen profi az egész, tehát gyönyörű. Ezen a hajón, az Allure nevű hajón, ez az egyik legszebb rész itt a wellness rész. Nagyon sok termék van, és itt van ez az infúziós bázis rész, ahol glutatión infúziót is adnak be. És gondold el, hogy emberek $240 fizetnek azért, hogy egy vitamin infúzióval 1000 mg glutationt be tudjanak adatni. Itt hallottam, hogy a hölgyek, a doktornő is arról beszélt, hogy a glutatión hogy regenerálja a szervezetedet, és miért van szükség rá, hogy ezt te beadassad. Hogyha esetleg előző nap túletted magad, sok alkoholt ittál, akkor érdemes ezt így megcsinálni igazából. És gondold el, hogyha te nem minden nap beadatni akarsz egy infúziót, akkor milyen más lehetőséged van. És ugye a glutationnal azt tudjuk, hogy az a problémája, hogy nem szívódik fel a gyomorból, bélből, mert egy több aminosavból álló molekula, viszont a legerősebb antioxidáns, a legerősebb védelmi rendszer a szervezetednek, és ezért van a kezünkbe egy olyan megoldás, egy Hydrastat nanotechnológiás megoldás, amivel te ezt nyálból felszívódóvá tudod tenni, azaz megcsinálták ilyen formában, és egy 30-60 másodperces öblögetéssel ezt be tudod vinni a szervezetedbe. Csináltak még egyébként egy olyan arcápoló készítményt, ilyen testprét, amit így egyszerűen befújunk az arcunkra, ráfújunk, és pillanatok alatt ez így beszívódik a bőrbe, glutatión, hyaluronsav van benne, kis kurkuma, meg elasztin, amitől a bőröd lazább lesz, puhább lesz. Ha itt körbenézünk, akkor látjátok, hogy nagyon sok hasonló terméket árulgatnak a piacon. Ami ezeknek a különlegessége, az, hogy ez egy másik technológiával készült. De miért is csinálom ezt a videót? Gondold végig, hogy ha most ezt a terméket te itt látnád, ezek itt lennének kirakva egy szórólappal, és itt van egy ilyen hajón 5400 ember. Abból azért egy jó pár itt megfordul a szalomba, azt látjuk, mert itt a kamera mögött is elég sokan vannak, ugye őket nem lehet fölvenni GDPR okok miatt, de ezek az emberek érdeklődnek minden iránt. És gondold el, hogyha hozzájuk el tudod juttatni ezt az információt, ebből neked van profitod. Ebből a többi termékből, amit itt árulnak, ebből a hajótársaságnak van profitja, azoknak, akik itt dolgoznak ebbe a szalomba. És innentől kezdve pedig a többit azt rád bízom, hogy szeretnél-e esetleg egy plusz bevételre szert tenni, hogy egy ilyen piacba bele tudsz kerülni, egy olyan breakthrough terméken keresztül, amivel igazából semmi konkurencia nincsen. Remélem hasznos volt ez a pár gondolat, amit itt elmondtam. Nagyon sokan mozognak itt a kamera körül, és ezért most már be is fejezem. Remélem hasznos volt, további szép napot, szia!